Sziasztok! Ebben a videóban a kézi és a gépi dugókulcs fejeket fogjuk megnézni és összehasonlítani. Megnézzük azt, hogy kialakításban és anyagban miben különböznek egymástól, és hogy emiatt melyiket mire érdemes inkább használni. És a végén azt is elmondom, hogy ha egy készletet akarsz venni a műhelyedbe, akkor szerintem inkább melyiket érdemes választani. Tartsatok velem ma is! Egesztés munka kemény, egy nap a műhely mély. Racka jön segíteni, nem csak a füstöt figyel. Fémek összeolvadnak, szikrák az égre szállnak. Racka rázza ritmusát, műhelyben szólj a barát. Racka and roll, füstben születik. Racka and roll, te légy a hetedik. Na, hát ez a csavar, ebbe szerintem már évtizedek óta bele volt rohadva, és hát ez az egyik jó példa arra, hogy mire jó egy ütvecsavarozógép. Ehhez kértem a Vevortól egy ilyen gépi dugókulcs készletet, hogy igazán jól ki tudjam használni, hiszen ugye ezért ez nem csak nagyméretű csavarok fába csavarására jó, hanem például mindenféle anyáknak a leszedésére, akár autókerékszerelésre, meg egy csomó minden másra. Meg fogom majd mutatni, hogy ilyen berosdásodott csavaroknak a kihajtásától kezdve nagyon sok mindenre jó. Ezekhez a felhasználási módokhoz viszont ugye dugókulcsra van szükség, és így legalább most meg tudom nektek mutatni, hogy a kézi és a gépi készlet között mi a különbség, és miért nem jó feltétlenül mind a kétféle célra. Tehát egyáltalán miért létezik két különböző féle készlet. Hogy egyáltalán miért dugókulcs, hiszen egy csomó mindent ilyen csillag, illetve villás kulccsal is meg lehet oldani, akkor mi szükség van dugókulcsra. Hát egy csomó olyan helyzet van, amikor egyszerűen egy ilyen villás kulccsal ugye oldalról nem férsz oda, olyan szűk a hely, hogy így a tengely irányból lehet rádugni egy dugókulcsot. Ráadásul a dugókulcsnak még szerintem az is az előnye, például egy kerékcsavar kicsavarásánál sem lehet odaférni villáskulccsal, meg a másik előnye a dugókulcsnak, hogy például ahhoz létezik ugye ilyen racsnis hajtókar, amivel ugye nem kell levenni mindig a szerszámot a csavarról, hanem ilyen szuperül lehet tekerni. Tehát igazából vannak olyan szituációk, elég sok, amikor a dugókulcs nélkülözhetetlen. Egyébként dugókulcsból nem csak ilyen 6 lapú létezik, de ez a leggyakrabban használt, ezt szokták úgy általában dugókulcsnak hívni. Egyébként a dugókulcsnak kétféle mérete van, megmutatom ezen a nagy 36-os gépi kulcson. Az egyik mérete az mindig az, ahol a hajtókarra, illetve a gépnek a csonkjára csatlakozik. Ez különböző méretű lehet 1/4, fél, 3/4 vagy 1 colos is. Ezek a legáltalánosabban használt ilyen komolyabb készleteknél az a fél colos, ilyen négyzetes csatlakozás. Ez már elég nagy ahhoz, hogy viszonylag komoly több száz newtonméteres nyomatékokat is át lehessen vele vinni. Tehát a dugókulcsoknak az egyik mérete az mindig az, hogy ez a gépre vagy hajtókarra csatlakozó része mekkora, ez félcolos, meg ennek a másik készletnek is ugyanúgy félcolos. A másik mérete pedig a csavarhoz csatlakozó oldala, az pedig, hogy mekkora csavarfejre megy rá. Ezt az ilyen 6 lap fejűeknél mindig a két szemközti oldal távolságában adják meg. Ez például egy 36-os, ami azt jelenti, hogy ez egy akkora csavaranyára való, aminek a két szemközti lapja egymástól 36 mm távolságban van. A kézi
dugókulcs készlet az kézzel való különböző racsnis vagy bármilyen más hajtószárakkal való kézi használatra való. A gépi készletek meg nyilván ütvecsavarozó, tehát levegős vagy pedig elektromos ütvecsavarozó gépekkel való használatra valók. A legfontosabb különbség az anyaguknak a keménységében van. Ezt a gyártók elsősorban az anyag hőkezelésével érik el. A kézi dugókulcsokat általában olyanra hőkezelik, hogy nagy legyen a kopásállóságuk, nagy legyen a keménységük, ugyanis a kézi használat során ezekkel a hajtószárakkal általában egyenletes, folyamatos húzóerőt fejtesz ki, nincsenek ilyen nagy ütésszerű impulzusok, ezért ezeket olyanra csinálják, hogy nagy legyen a kopásállóságuk, kemény anyagok legyenek, így örök élet alatt sem kopnak el. A gépi kulcsoknál azonban bejön egy másik szempont, ami ott nincsen, hogy a gépek azok ugye ilyen nagy, hirtelen impulzusként jelentkező erővel dolgoznak, és az ilyen ridegre, keményre hőkezelt kézi kulcsok ezt nem bírnák elviselni, előfordulhatna, hogy ez a kemény anyag eltörne ettől a hirtelen nagy erőhatástól, ezért a gépi kulcsokat úgy hőkezelik, hogy azoknak az anyaga kevésbé legyen kemény és rideg, így valamekkora torzulást el tudnak viselni, fel tudnak venni, ezáltal sokkal kisebb eséllyel törnek el a gépeknek a nagy impulzusszerű nyomaték leadásától. Cserébe viszont egy kicsit kevésbé kopásállóak, tehát ezek a kulcsok sokkal inkább elkopnak, mint eltörnek, de hát ezt nyilván ne úgy képzeld el, hogy elkezded használni, és 2 hónap múlva el lesz kopva. Egy ilyen készletet egy hobbi műhelybe egy élet alatt sem tudsz elkoptatni. Ezen kívül ugyanezt a tulajdonságot erősítik bizonyos gyártók azzal, hogy egy kicsit más anyagötvezetet használnak a gépi kulcsoknál. A kézi dugókulcsok szinte minden esetben króm-vanádium ötvözetből vannak. Egyébként ebből adódik a közkeletű elnevezés, hogy krova, tehát króm-vanádium, az gyakorlatilag csak az anyag összetételre utal ezeknél a szerszámoknál. A gépi dugókulcsok esetében pedig bizonyos gyártók egy kicsit más, króm-molibdén acél ötvözetet használnak. Ez szintén ugyanezt a célt szolgálja, hogy egy kicsit rugalmasabb és törésállóbb legyen a szerszám. Ez nem minden gyártónál, nem minden gépi dugókulcs készletnél van így. Ez is például króm-vanádium anyagból van, nyilván olyanra hőkezelve, hogy ütésálló legyen. Szerintem valószínűleg ez azért van így a Vevornál, mert igazából ők az ilyen gépi készleteiket kettős célra, tehát gépi és kézi használatra is ajánlják. Ahogy látjátok is, a kézi és a gépi kulcsok a színükben is különböznek. A kézi dugókulcsok szinte minden esetben ilyen fémszínűre vannak krómozva, a gépi dugókulcsok pedig mindig feketék. Hogy ez miért van? Eznek az oka ugyanabban keresendő, ami a kettő anyag hőkezelése, illetve anyagösszetétele között is van. Mégpedig az, hogy ugye ezek ridegebbek és merevebbek, ezek pedig valamivel rugalmasabbak. Az ilyen kézi kulcsoknál, mivel ennek az anyaga teljesen merev, nem fog torzulni használat közben, meg hát ugye nem is fejtünk ki rá olyan nagy erőhatásokat kézzel, hogy ez megtörténhessen. Itt megengedhető az, hogy egy ilyen kemény, merev bevonatot kapjon. Ugye ez a krómozás, ez ugyan nagyon tartós és kopásálló és korrózióálló, de a torzulás nem bírná, tehát egy gépi dugókulcson nem lenne megfelelő bevonat, mert ott az egy picit a nagy erőhatások miatt egy nagyon picit rugalmasan alakváltozik, akkor ez a króm bevonat leperegne róla. Az ilyen kézi kulcsoknál viszont nagyon jó, mert jól is néz ki, örök élet, kopásálló és tartós. A gépi kulcsoknál viszont általában egy ilyen sima fekete bevonatot alkalmaznak, a korrózió szempontjából ez is megvédi, viszont ez nem merev, nem törékeny ez a külső bevonat, ez nem fog soha leperegni a kulcsról, akkor sem, ha az a gépi használat során egy nagyon picit rugalmasan alakváltozik. Tulajdonképpen a színezet közötti különbségnek ez az oka.
ahogy látjátok, ezek a kulcsok még a hosszúságukban is különböznek. Ez nem a gépi meg a kézi kulcsoknak a sajátossága, hiszen gépi kulcsból is vannak ilyen rövidek. Igazából én kifejezetten ilyen hosszút kértem, mert a röviddel ellentétben, ami szintén nagyon sok mindenre jó, a röviddel ellentétben ezek a hosszú kulcsok egyrészt beérnek olyan helyekre is, ahova a rövid nem, de természetesen egy toldószárral ez megoldható, de például olyan esetben is jól használható, amikor egy nagyobb túllógású csavarra kell rátekerni egy anyát, és ez a nagyobb túllógású csavar ugye elfér a kulcsban, még egy ilyen rövid kulccsal, ugye egy ilyen hosszú túllógású csavarra nem tudsz rátekerni egy anyát, mert ugye nem fog hova elférni a csavar, tehát ilyen szempontból is előnyösebb. Igazából sokrétűbben vagy több helyzetben használható egy hosszú készlet, ugyan jóval nehezebbek, mivel kétszer annyi anyagból vannak ezek a kulcsok, de én azért ilyet kértem, mert ez több mindenre használható lesz a jövőben. És egyébként az ilyen gépi készletekből érdemes olyat nézni, amin van ilyen furat. Ez azért arra szolgál, hogy például a hajtókarokon, de egyébként elég sok gépnek a csonkján is van egy ilyen rugó által kifelé nyomott golyó, és ez a golyó ide pont így beleilleszkedik a szerszámon, a dugókulcson lévő lyukba, és ezáltal ugye megfogja, ezáltal megakadályozza, hogy a gépi használat során leugorjon a gépről maga a dugókulcs, így biztonságosabb a használata. Na és ahogy ígértem, itt a végén elmondom, hogy szerintem, hogyha egy készletet akarsz venni a műhelyedbe, mert vagy nincs pénzed kettőre, vagy feleslegesnek érzed, hogy két különböző készletet tarts otthon, akkor melyiket érdemes? Figyelembe kell venni, hogy például ugyanabban a méretben a gépi készletek, a gépi kulcsok általában vastagabbak, egy kicsit nagyobb az átmérőjük, hogy jobban bírják a gyűrődést. Ebből adódóan még az ugyanolyan hosszúságú kulcsok esetében is a gépi kulcsok nehezebbek. Most, hogy ez mekkora hátrány egy alkalomszerű használat esetén, azt mindenki döntse el maga. Meg ezen kívül ugye, ahogy már mondtam, a gépi készleteknek egy nagyon kicsivel a kopásállósága kisebb, de hát ez egyébként egy jellemzően kézi használat mellett egy barkács műhelyben egyszerűen én nem hiszem, hogy észrevehető kopásbeli különbséget tud okozni két ilyen készletben, mert egyszerűen nem is használod annyit, meg ezek nagyon kicsi különbségek. Úgyhogy mindent figyelembe véve én azt mondom, hogy ha egy készletet akarsz venni, akkor szerintem érdemes lehet egy gépi készletet venni. Ehhez a konkrét készlethez ugyan nincsenek hajtókarok, de a Vevornál van olyan is, nekem nem kellett olyan, mert hajtókarjaim vannak, meg ezt amúgy is főleg a géppel akarom használni. De van náluk olyan nagyobb készlet, ami ugyanilyen fekete, és különböző fajta hajtókarok is vannak hozzá, annak a linkjét, meg ennek a linkjét is beteszem a leírásba, meg egyébként kedvezménykupon is van hozzá, hogyha éppen ez megtetszett, akkor ott meg tudjátok venni. Szóval a lényeg, hogyha én a saját műhelyem számára vennék, és egyetlen egy készletet akarnék venni, akkor én szerintem egy ilyen hosszított gépi készletet vennék, mert a hosszúsága miatt is, meg amiatt, hogy gépi készlet is, ez sokkal sokoldalúbban, sokkal több mindenre használható, mint egy olyan kézi készlet. Én eddig 10 évig el voltam azzal, de most már, hogy van egy ilyen gépem, most már az nem lenne megfelelő. Ez egy 26 részes, tehát 26 kulcsot tartalmazó készlet, és 10 és 36-os méret közötti kulcsok vannak benne. Természetesen kínai gyártmány, de hát igazából manapság már melyik nem az. Na, és akkor itt van a készlet, tehát az látod, hogy a legkisebb a 10-esnek itt azért szűkített a feje, hogy azért szűkebb helyekre is beférjen, de végig megvan benne úgymond az anyag, és akkor a 36-os pedig a legnagyobb,
És ez is olyan, ez a készlet, ez a normális minőségű készleteknek a sajátja, nem tudom itt mennyire látszik a képen, hogy ugye itt a 6 lap közötti csúcsoknál, itt úgymond így ki van mélyítve, mintha egy ilyen furat lenne, így ki van mélyítve a csúcs. Ez azért fontos, mert amelyik dugókulcsnak így van kiképezve a belseje, annál nem az anyacsavarnak vagy a csavarnak a sarkát fogja kinyírni, tönkretenni, hanem, mert ugye itt ki van mélyítve, hanem a sokkal nagyobb felületű lapokon fog érintkezni, és ezáltal kíméli a csavarnak a fejét, és nem teszi tönkre a sarkait. És amúgy ez egy ilyen hosszított készlet, ez azért jó például, mert ugye ezek a 19-20-21-es jellemzően kerékcsavar méreteknél ez a hosszítás ugye lehetővé teszi, hogy a felnének a lyukába és be lehessen vele nyúlni, tehát például autókerék csavar szereléshez is jó ez a készlet, meg egyébként olyan szempontból is jó, hogy a nagyobb csavar túlnyúlásnál is rá lehet tekerni vele egy anyát, hiszen a nagyobb csavar túlnyúlás ugye elfér a hosszított kulcsnak a belsejében. Tehát azért ezeket sokoldalúbban lehet egy ilyen hosszított készletet használni. Nyilván az a hátránya megvan, hogy egy ilyen kétszeres hosszúságú kulcs, hát kétszer olyan nehéz, vagy közel kétszer olyan nehéz, mint egy normál méretű rövidebb kulcs, de igazából szerintem azt, hogy sokkal többféle helyzetben lehet használni, amiatt szerintem jobban megéri egy ilyen hosszított készletet venni. Amúgy a kidolgozás minősége meg teljesen rendben lévőnek tűnik, tehát a fém megmunkálás minősége is jónak tűnik. Olyan használat mellett, amennyit én is itt a műhelyben fogom használni, vagy amennyit ti is otthon használjátok, egyszerűen elképzelhetetlen, hogy egy ilyen készlet ne tartson ki örök életre. Na és végül, ahogy szokás, link a leírásban, hogyha ez a videó hasznos volt a számodra, akkor kérlek nyomj alatt egy lájkot, ezzel segíted a csatornát is, iratkozz fel, ha még nem vagy, jönnek hasonló tartalmak a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok, jó munkát!